Minden népnél rengeteg népszokás kapcsolódik ez a keresztény ünnepkörhöz. A húsvét és a hozzá kapcsolódó események a mozgó ünnepek közé tartoznak. Hiszen a napforduló hordozza ugye ennek az alkalmát, az idei esztendőben nagyon korán van, mindenki panaszkodik, hogy nincs itt a tavasz, hát nagyon korán van a húsvét, mondjuk azért van ilyen csúnya időnk, tehát szinte a legkorábbi időpont, ahogy most megrendeztük a húsvétot, nagyon rövid volt a farsangunk emiatt, és nagyon közel itt lesz majd a pünkösd, hiszen ez a három nagy ünnepünk, ami mozgatja ezt a tavaszi időszakot. A húsvét maga a tavaszváráshoz kötődik. A népszokások, mint a falusi ünnepi hagyományok maradtak fent, melyek nem épülnek be a kereszténységbe. Különböző falvakban más-más tradíciók fordulnak elő. A magyar népszokások közé tartozik a locsolás, ami egy termékenység varázsló szertartás. Indulnak meg majd a legények locsolni. Ugye ez mindig húsvét hétfőhöz kötődik. Ugye mai világban, ha még él ez a szokás, akkor általában pici gyerekek azok, akik locsolni járnak. A régi világban inkább a legények, nemhogy inkább a legények jártak locsolni, a kisgyerekek is eljártak, akik adományt gyűjtöttek. A legények viszont azokhoz a lányokhoz mentek el, akinek udvaroltak, hiszen a farsang után vagyunk, persze megszakítja a nagyböjt, farsangba, fonókba, a lakodalmakban megismerkednek a fiatalok, és hát ezekben az ismerettségükből lesz majd össze a házasság. A fiúk nem könnivel locsoltak, hanem vödörrel. Kihúzták a lányokat a kúthoz, és onnan mérték rájuk a vizet. Az 1960-as, 70-es évektől történt egy váltás, és ez a szokás megváltozott. Így azóta már csak a gyerekek járnak a lányokhoz pacsulival, amiért cserébe hímes tojást kapnak, ami meghatározó jelképe az ünnepnek. A maiak úgy gondolják, hogy a hímes tojás ez a cifravirágos tojás. Hogyha kicsit visszább nézünk az én gyerekkoromba, akkor ezeknek a tojásoknak csak az egyik oldalán volt virág, a másik oldalán egy nyulat festöttek rá az asszonyok, de eredendően a hímes tojás az pontosan ugyanúgy nézett ki, mint az ország más területén. Tehát kalocsán se voltak virágok a tojáson. Ezt a régiek úgy mondták, hogy kantáros tojás. Ezeket a fajtákat az 1920-as, 30-as években váltja fel a virágos mintás tojás.